tárlatnyitó Kotyérsz András rövid szaxofonjátékával kezdődött, majd következtek a méltató beszédek. Kutak Adrien ipolyságon él és alkot. Több képzőművészeti társulásnak is tagja, és sok egyéni kiállítással büszkélkedhet. A mostani tárlat az elmúlt 8-9 év alkotásait mutatja be. Aki a új Kutak Adrit akarja látni, én annak ajánlom, mert ugye az a életváltozás, és bizony néha van vagy kényszer, vagy nem, de változtatni kell, egy kicsit másképp gondolkozik az ember, megérik, idősödik. Úgyhogy szerintem van, hogy a régit is látják, de a 15 új alkotásnámat látják, és ami a újdonság nálam, hogy volt egy meghívás 3 évvel ezelőtt a Wamsler gyárba, a Salgótarjánba, egy tűzománc szimpóziumra, és azóta én azt hittem, hogy én ilyet nem tudok, és végül kisült, hogy hát azért még nagyon érdekes, fantasztikus dolog. A föld rétegei elnevezés többek között arra utal, hogy az alkotások különféle, többféle színű anyagokból készülnek, mint például föld vagy agyag. Az iparművész legjelentősebb munkái közé tartozik az ipolysági holokauszt emlékmű, valamint a holokauszt dunaszerdahelyi áldozatainak emlékfala. A következő évekre is sok ötlete van. A dunaszerdahelyi kiállítást április 30-áig lehet megtekinteni.